Június elején indult hétvégi koncertsorozat a Makói Zenepavilonban. A Hagymatikum melletti épületrészben vasárnaponként léptek fel meghívott előadók, itt töltötte be zene és ének szó a teret. Legutóbb augusztus 18-án Tóth Jonatán és Szemerédi Bernadett musical énekesek kápráztatták el a Zenepavilon közönségét a Dallam szárnyán című műsorukkal. Hát próbáltunk olyan repertoárt összeállítani, amiben mindenki megtalálja egy picit magát. Van benne egy-két sanzon, például Meseautóban, ami fülbe mászóbb, ismertebb. Akkor van benne operett, duett is, szóló is, ismertebb musicalek, illetve olyan popdalok, amelyek szintén ismerősen csenghetnek a nagy érdemű fülében. A Meseautót, akkor Éjjel az Omnibusz tetején, Jaj, cica, akkor lesz Magányos csónak a Valami Amerikából, lesznek olasz dalok, elsősorban Andrea Bocelli Vivo perlejét emelném ki, ami szintén Jonatánnal a közös pályafutásunknak minden mérföldkövénél megjelent. Akkor musicalek, a Jekyll és Hyde-ból lesz részlet. Tóth Jonatán szinte hazaérkezik, amikor Makóra látogat, sok ismerős arccal találkozik ilyenkor. Én itt végeztem az általános iskolai tanulmányaimat, Bartókos voltam énekszakos, és hát mindig nagy öröm számomra, hogy ide jövök Makóra, hiszen a gyerekkori barátaim, a tanáraim, tényleg azok az embereknek énekelhetek, akik ugye a szívemhez közel álltak. És mind a mai napig tartjuk a kapcsolatot. Most is így a túloldalon látom az ismerőseket, a volt énektanáromat, Gilinger Ildikó nénit is, vagy akár Ernő bácsi az örökös koncertre járom, szóval nagyon-nagyon-nagyon nagy öröm itt lenni. Most voltam életemben először ebben a Hagymatikumban, meg a régi fürdőben voltam, és tényleg csodálatos, hogy ezt így megépítették is. Főleg az, hogy a városi nem hagyja elveszni a kultúrát, hanem lehetőséget ad nekünk is, fiataloknak, teret ad arra, hogy reklámozzuk magunkat, és hogy énekelhessünk az embereknek. A következő és egyben a nyári zenepavilloni koncert sorozat utolsó fellépője a Magánzeneiskola Fúvós zenekara lesz, az Utazás a filmek világába című koncertjüket augusztus 25-én tartják.